Sziasztok! Selci Zsuzsa vagyok, a Net Enthusiast, azaz a családkedvelők alapítója, és ma Kozec Anikó health coach-sal beszélgetünk. Na hát Anikó, nem titok, hogy mi egy munkahelyen dolgoztunk, már több mint 10 éve, hogy megérkeztem, és emlékszem, hogy akkor te már magas pozíciójú vezető voltál, aztán arra emlékszem, hogy elmentél szülési szabadságra, anyuka lettél, és utána a közösségi média felületein láttam azt, hogy health coach képesítést szereztél, és egy pár hete megjelent a saját honlapod is, amihez ezúton is szívből gratulálok. Köszönöm szépen. Mesélj egy picit arról, hogy kerültél közel ehhez a területhez, illetve mit csinál egy health coach egész pontosan? Igen, Magyarországon nem annyira elterjedt fogalom egyenlőre, hogy kerültem közel hozzá. Én nagyon szerettem a pénzügyet, és nagyon szerettem a cégnél dolgozni, együtt dolgoztunk. Viszont amikor így az embernek így gyerekei születnek, sokszor így átértékel dolgokat, megváltozik a látásmódja, és annak ellenére, hogy szerettem a pénzügyet, szerettem volna valami olyasmit csinálni, amivel így másoknak segíthetek, ahogy úgy érezzem magam, hogy hozzájárultam a világnak a jólétéhez, és lehet, hogy ez egy picit ilyen idealisztikus, a férjem szokta mondani, de hogy én tényleg ezt szerettem volna csinálni, hogy a gyerekeinknek, a jövőnek így jobb legyen. Sokáig gondolkodtam, hogy mivel foglalkozhatnék. Az egyik az egészség iránt való érdeklődés, illetve hogy tudunk egészségesen étkezni, hogy tudunk egészségesen élni. A másik pedig az, hogy nagyon-nagyon szeretek az emberekkel foglalkozni, beszélgetni, segíteni, meghallgatni, és amikor pénzügyesként dolgoztam, már vezetőként, akkor sokszor jöttek oda hozzám kollégák, hogy coacholjam őket, és nagyon szívesen coacholtam, bár a technikáról fogalmam sem volt. És valahogy ilyen nagyon természetes volt az átmenet a pénzügyből, így az egészséges életmód és a coaching irányába. Amikor keresgéltem a gyerekeknek egészséges ételeket, akkor találtam rá erre az IIN oldalra, ez a Institute for Integrative Nutrition nevezetű iskola, ez egy amerikai iskola, és ők indítanak egy éves képzést pont health coaching területen. Nagyon sok diétát tanultunk, illetve az étkezésről sokat. Azt vallják, hogy az étkezés az csak egy szelete az egészségnek. Az egészséges életmód, a munkánk, a mozgásunk, a családunk, a barátaink mind hozzájárulnak ehhez. A coachingok során ezen megyek végig a klienseimmel, azokkal, akik hozzám fordulnak. És rendkívül sok területen dolgozhat egy health coach. Amerikában főleg orvosok mellett dolgozik, és az ő munkájukat segíti. Magyarországon ez még nem elterjedt. Igazándiból én így barátokkal, ismerősökkel kezdtem a health coachingot, és nagyon-nagyon meglepődtem azon, hogy milyen hamar, milyen jó eredményeket lehet elérni azzal, hogy odafigyelünk az étkezésünkre, az életmódunkra. Az egyik kliensemnek nagyon magas volt a koleszterin értéke már régóta, és most már ott tartott, hogy koleszterin csökkentő gyógyszereket kell szednie, és még egy utolsó esélyt adott arra, hogy health coachinggal ezt megoldjuk, és hát egy 3 év volt, mire bevittük a zöld tartományba, és azóta is jár hozzám, és azóta most már a 3. vérvételen van túl, és folyamatosan benn maradt a jó tartományban. Volt egy másik kliensem, aminek alvás problémái voltak, azt szüntettük meg. Egy másiknál a refluxát sikerült utána járni, hogy mi a kiváltó oka, és akkor azt megszüntetni. Tehát nagyon-nagyon széles a spektrum, amin dolgozunk. Mindig az adott ember, aki hozzám fordul, ő a meghatározó, és az alapján megyünk gyorsaságban, területenként, ami neki a legnagyobb fejlődést tudja hozni az életében. Nem tudom, hogy így nagyjából képet kaptál arról, hogy körülbelül mi ez. Igen, úgy érzem, hogy akkor ilyen komplexen kezeled az embereket, nézed meg magát a személyt és a problémákat. Igen. És azon gondolkodtam, hogy ahogy a gyógynövényekről tanultam, ott is azt olvastam, hogy a gyógynövények azért jók, mert a dolgoknak a gyökerére hatnak, és egy csomó összetevő az együtt
tud érvényesülni. És az a következő kérdésem, hogy ti health coachok, a gyógynövényeket ajánljátok a klienseknek, benne van a palettában, és ezen belül egész pontosan a csalán, az neked ott van-e, szoktad-e javasolni, és ha igen, akkor volt-e már valami tapasztalat ezen a téren? Mindenképpen ajánlom gyógynövényeket, és azok az orvosok, akiket követek, szinte minden betegségre, akár krónikus betegség, akár emésztéssel összefüggő, akár kardiovaszkuláris típusú, mindegyikre meg lehet találni azt a gyógynövényt, ami kiegészítő terápiaként rendkívül hatásos lehet. És amikor megkereste így, hogy beszélgessünk, és a családról konkrétan, akkor 2 olyan dolog jutott az eszembe, ami érdekes, hogy talán az iskola legelején történt, hogy egy nagyon híres amerikai orvos adott elő, Andrew Weil, ő ez az integratív medicinának így a megalkotója, vagy alapítói közé tartozik. Ő most már egy 80 év körüli úriember, és ő mesélte, hogy amikor fiatal volt, akkor nagyon erős allergiás reakciója volt a parlagfűre, és rendkívül sok gyógyszert szedett. Ugye abban az időben még ezek a gyógyszerek nagyon leszedálták az embert, és választania kellett, hogy a gyógyszerek mellékhatásaitól szenved, vagy az allergiától, és 30 éves kora körül rájött arra, hogy ha csalántát iszik, akkor a tünetei enyhülnek. Természetesen a család nem szüntette meg az allergiáját, de pár órára a tüneteket megszüntette, és akkor újra kellett inni egyet, és megint jól volt. És mondta, hogy onnantól kezdve, hogy 2 éven keresztül nem szedett gyógyszert, csak a csalántát fogyasztotta, 3. évre megszűnt teljesen az allergiája. Holott előtte a gyógyszerekkel ilyen hatást nem tudott elérni, egyre rosszabb és rosszabb lett évről évre, illetve borzasztóan bántotta őt, hogy a szervezetét mérgezi mindenféle méreganyagokkal. A családnak semmiféle mellékhatása nem volt. Úgyhogy ez volt az egyik, ami szerintem így nagyon el tudja ezt szemléltetni tudja, hogy mennyire jók a gyógynövények. Másik pedig, ami érdekesség, hogy nekünk a kertünkben elég sok csalán van, és mi szoktunk gyomlálni a gyerekekkel. Régen kigyomláltuk a csalánt is, mert hogy azt nem tudtuk, hogy ez még ilyen gyógynövény. És akkor vigyáztak a gyerekek, hogy megszúrja őket, piros lett a kezük. Viszont a kislányom nagyon sokat érdeklődött arról, hogy ez miért ilyen, hogy van, mi a csalán. És akkor beszélgettünk arról, hogy a hajra szép, egészséges hajunk lesz tőle, illetve hogy mennyire jó, hogyha teaként fogyasztjuk. És azóta minden reggel csalántával indítja a napot, egy kis kanál mézet szoktam neki beletenni, és volt, hogy elfelejtettem, akkor ő követelte, hogy hol van a ma reggeli csalántám, úgyhogy remélem, hogy borzasztóan egészséges lesz tőle. Ez fantasztikus, főleg azért, mert egy kisgyerekkorban már nyitott ilyesmire. Általában a gyerekeknél, ami zöld, az ilyen tiltólistás, úgyhogy gratulálok ehhez. De és aztán ami szerintem még így hozzájárult ehhez, hogy a kisfiam meg nagy kertész, és ő most már külön csalán ültetvényeink voltak nyáron, ahol nem szabadott kihúzni gyomként, mert mi szépen leszállítottuk, úgyhogy most már a saját csalántánk van, amit a kisfiam csinált, most már ő is szokott csalántát inni, igen. Szóval, hogy most már ez teljesen ilyen bio, és otthoni, és saját, és azt isszuk reggelente. Ezt azt gondolom példaértékű tényleg. Úgyhogy pont jó embert találtál meg ezzel. Élő példa, hogy ezt nem lehet elég korán készíteni. Ez így van. De hogyha már itt beszélgetünk, akkor én is megkérdezném, hogy te hogy jutottál a családhoz? Tulajdonképpen a nagymamám révén, ő most 92 éves. Nála is ugye ott van a kertben több gyógynövény, van menta, a citromfű, ott a csalán persze, és több évtizede már azzal indítja a napját, hogy valamilyen gyógynövényes teát iszik. Mindig javasolta nekem, hogy Zsurikám, csinálj te is, milyen jó dolog, de hát ugye az embernek még van egy időszak, amikor az egyik fülén bemegy, a másikon csak kijön ez a
ez a jó tanács, egészen addig, amíg egy pár évvel ezelőtt volt egy kisebb műtétem, és akkor így lábadozás közben egyrészt kezembe akadt az a könyv, amit tőle kaptam, a Mária Trébennek az Egészségisten patikájából című ikonikus könyv, ami szerintem sok magyar háztartásban egyébként fellelhető, illetve ha jól tudom, valami 30 nyelvre lefordították, és több millió példányban elkelt a világon. Úgyhogy elkezdtem lapozgatni, és így rácsodálkoztam, hogy milyen sok mindenre jók a gyógynövények. És amikor a családhoz értem, ugye eszembe jutott, hogy a mama iszta ezt is, és így megörültem, mert végre volt egy növény, amiben biztos voltam, hogy ez melyik, mert ott a kis rajzocskákról azért még akkor nagy részét nem tudtam felismerni, és úgy döntöttem, mivel mi külterületen lakunk, a Rákospatak mellett az erdő szélen, itt nő a közelemben, én is elkezdtem gyűjteni és fogyasztani. És akkor azt tapasztaltam, hogy nem csak, hogy tényleg sikerült gyorsan új erőre kapnom, hanem beépült így nekem is a napi rutinomban, úgy, mint nálatok. Elkezdtem elmerülni a gyógynövényekben, elvégeztem egy gyógynövénytanfolyamot, és az idén nyáron jutottam el oda, hogy mindazt a tapasztalatot és tudást, amit eddig sikerült összeszednem a családról, ezt egy online tanfolyam keretein belül egész szétgyúrjam, és kitegyem az internetre, hogy az emberek tudjanak tájékozódni belőle és tanulni. És ez tudatos döntés volt, hogy a család, vagy ez most az első lépés, vagy miért pont a család? A többi növény között a család megmaradt favoritnak nekem. Azért tulajdonképpen, mert szerintem az fantasztikus, hogy minden évszakban ad valamit. Tehát minden évszakban tudjuk valamelyik részét hasznosítani. Például most ősz van, egy-két fagyos éjszaka után vagyunk, egy évelő növényről beszélünk, és most kezd visszahúzódni. Ami azt jelenti, hogy az ereje a gyökerében összpontosul, tehát most van itt az ideje annak, hogy a gyökerét szedjük. Én is pont most ezt gyűjtöm, ezt is meg lehet szállítani, és teának fogyasztani, vagy akár tinktúrának elkészíteni. Pont ezeken a modulokon dolgozom most is, aztán majd tavasszal, amikor megint jön a jó idő, előbújnak az új hajtások, és egészen addig, amíg virágzásnak nem indul a növény, javasolt a levelét gyűjteni. Illetve ez az időszak, amikor még szép, friss, zöld hajtások vannak, és akkor érdemes akár a konyhába is bevezetni, hiszen nagyon sok kultúrájában benne van már az, hogy akár levesnek, vagy tésztafélékhez porított formában adva, ugye az olasz tésztákat meg lehet vele színezni, illetve szinte mindenre, amire a spenótot használod, fel tudod használni a csalánt is. De ha valaki szereti a turmixokat például, reggel a napját indíthatja akár azzal, hogy spenót mellett csalánt is beletesz a turmixba, úgyhogy a felhasználásnak a lehetősége az határtalan, és amikor eljön a nyár közepe, akkor lehet gyűjteni a magokat. Ugye kétlaki növényről beszélünk, a nő egyedeket keressük, amikor a magokat szeretnénk szedni. Erre is kitérek a kurzusban, hogy hogyan lehet a kettőt megkülönböztetni, és a magok is nagyon nagy tárháza az energiának és a vitaminoknak és ásványi anyagoknak. Ezek felhasználása is nagyon sokrétű lehet onnantól kezdve, hogy a műzlire vagy joghurtba szórjuk, vagy pedig mézbe keverjük, mint amit hoztam is neked. És ez a kurzus, amit említettél, ez micsoda? Ezt hogy csináltad? Ez online a mastermind.com platformon elérhető, jelenleg 12 modulból áll. Indítunk azzal, hogy egy kis botanika, hiszen hogyha bármit a természetből összeszedünk, akkor nagyon fontos az, hogy 100%-ig biztosak legyünk abban, hogy mi az, amit hazaviszünk. Utána kitérünk a jó tulajdonságokra, előnyökre, a rizikókra, hogyan kerüljük el a csaláncsípést, illetve mit tegyünk, ha véletlenül mégis megtörténik, és mit tudunk a levelekkel és a magokkal tenni, amikor hazaérünk, milyen dolgokat tudunk belőle készíteni. És a csaláncsípés az nem egészséges? A csaláncsípés, igen, jó, hogy rákérdeztél egyébként. A reumatikus fájdalmakra pont, hogy verés, ugye? Igen. Ez maradt meg bennem a gyerekkoromban. Technikáját használják. Érdekes módon azok a hatóanyagok, amik a csípést okozzák, azok jótékony hatást is kifejtenek, főleg az izületi gyulladásos esetekben.
És amikor te gyűjtöd, akkor így direkt megcsípeted magadat, vagy azért próbálod elkerülni? Nem próbálom elkerülni. Kesztyűben szoktam, Jaj, kivéve amikor ilyen kora nyári és még zsenge, akkor van egy technika rá, hogy hogyan fogja meg úgy az ember a szárát, hogy ne csípje meg. Hát a család, hogyha kertben hasznosítjuk, akkor a kártevők ellen nagyon hatékonyan tudunk védekezni, illetve mindazon vitaminok és ásványi anyagok, amik a családban vannak, például, hogyha permet formájában visszajuttatod a többi növényre, akkor a palántáid majd tavasszal sokkal egészségesebben növekedhetnek. Tényleg? Ezt nem is tudtam, és akkor ezt le kell darálni, vagy ez a tanfolyamban majd benne lesz? Mindezekről. Igen, ott is. Tehát ilyen tippekkel is ellátom a Na, ez nagyon érdekes. Nem is hallottam még erről. Igen. A tanfolyam leginkább azok számára hasznos, akik késztetést éreznek magukban arra, hogy saját maguk foglalkozzanak ezekkel a dolgokkal, tehát nekik szolgálok inkább gyakorlatilasabb tanácsokkal, de azokra is gondoltam, akik nem feltétlenül vannak abban a helyzetben, hogy nincs idejük, vagy nincs a környezetükben család, amit tudnának gyűjteni és maguk feldolgozni. Úgyhogy én, amit 2021-ben szedtem, az kicsit több, mint amit a családom és a barátaim el tudnak fogyasztani, úgyhogy a honlapomon elérhető még a 2021-es szalánszüretnek az eredménye, és többféle teát is a piacra dobok, és meg lehet vásárolni. És gyönyörű szép. Ebből hoztam, és neked mutatom. Hoztam mutatót, és gyönyörű szép a dizájnja is, amit a Zsuzsi csinált. Nagyon örülök, hogy tetszik. Nagyon. Nagyon tetszik. Hát akkor kóstoljuk meg. Akkor kóstoljuk meg, rendben.